Sziasztok! A hétfői nap-Uránusz együttállás kapcsán úgy gondoltam, megnézzük jegyenként, hogy történt-e nála valami változás, hozott-e számára valamilyen váratlan, előre nem látható változást a helyzetében. És jegyenként csinálom, mert hogy érkezett sok megkeresés a tekintetben, hogy jó lenne, hogyha így széjjelebb osztanánk az olvasást, úgyhogy most a Skorpió jegy következik. A kérdezőnek a jegye a Skorpió, ami lehet nap-hold aszcendens a Skorpió jegyében. Úgyhogy lássuk, az, akire te most gondolsz, Skorpióként, ő neki mi a jelenlegi helyzete, mi van vele, mi történik körülötte, mi az, ami most vele történik, mi történik körülötte. Kijött a remény, az ellenség, az özvegyember, a szerelmes nő és a kevés pénz. Hát ő most nagyon reménykedik. Annak ellenére reménykedik, hogy nagyon magányosnak érzi magát, és vannak a környezetében olyan emberek, akik hát éppen mondanám úgy, hogy nem szurkolnak neki, de a gondolataiban, vagy lehet, hogy fizikailag is, bár mondjuk a magányosság akkor nem jön neki, ami az is lehet, hogy veled van, csak éppen van az életében egy tőle idősebb ember is, tehát akár ezt a jelentéssel is bírhat. Tehát ugye a szíve hölgyével kapcsolatosan vannak gondolatai, érzései, tehát ő benne van a mindennapjaiban, és kevés el dolgokat. Lássuk, hogy megtudunk-e valamit arról, hogy ki itt az ellenség, ki az a környezetében, aki ellenség neki. Valószínűleg egy ilyen világosabb hajú nő lehet az ő környezetében, aki nem támogatja, akkor így finoman fogalmazok, hogy nem örül annak, hogy ő a szíve hölgyével van elfoglalva, és meg is tesz mindent annak érdekében, hogy az örömét elrontsa. Lássuk, hogy mi az a kevés pénz. A kevés pénzre rákérdeztem, valószínűleg ez az özvegyember, ez őt jelenti, és arra az, hogy magányos, és nem vagytok együtt, és magányában nagyon sokat a szívehölgyére gondol, majd mindjárt kiderül, hogy te vagy a szívehölgye, és nagyon keresli azt, amit együtt töltötök időt, és nagyon fél, hogy ez így marad, fél, hogy a reményei azok nem teljesülnek, és megmarad ebben a magányos állapotában. De most akkor rákérdezünk arra, hogy veled kapcsolatosan ő hogy áll, mit gondol rólad, mit érez veled kapcsolatosan, te vagy-e a szívehölgye, az, aki kijött itt, tehát veled kapcsolatosan neki milyen gondolatai vannak, téged hogy lát, milyennek lát, szóval bármi és minden, ami benne van veled kapcsolatosan. Erre vagyunk most kíváncsiak, és ezt megnézzük. Te, aki szűz jeggyel
Skorpió jeggyel állsz kapcsolatban. Te, akire gondolsz, ő hogyan lát téged, milyennek, mit gondol rólad, érez veled kapcsolatosan. Mit jelent ez a számára? Jelent itt az utazás? És a változás, a halál? Miért bosszus? Jó, tehát hogy kijött ugye a pénz, az utazás, a gyermek, a halál és a bosszúság. Ebből nekem az jön ki le, hogy te vagy az ő drága kincse, így gondol rád. Nagyon szeretne egy hozzád való utazást, egy új kezdetbe való beleutazást, mert hogy ugye az utazásra rákérdeztem, hogy mire vonatkozik itt az utazás, és akkor kijött rá a szerelem, a féltékenység és a házlapja. Tehát egyértelműen a szerelméhez szeretne ő utazni, de vannak bizonyos hátráltató tényezők, ami lassítják ezt a gyors vágtát, amit mondjuk az utazás lapja alapján feltételeznék, de egy új kezdetet szeretne, vagy egy kezdetet, vagy egy gyermeket, tehát vagy családot alapítani veled, és valamiféle változás azért nála bekövetkezett most a mostani időszakban. Egy döntéssel kapcsolatosan ő benne egyre inkább kezd határozottá válni, határozottan körvonalazódik egy gondolat, mégpedig olyan módon, hogy ez őt magát zavarja. Mert hogy ő benne egy pozitív irányú változás alakult ki, és ez őt meglepte, és zavarja is. És akármennyire is zavarja, ez egyre erősebb benne, egyre biztosabb abban, hogy ez a veled kapcsolatosan pozitív változások, tehát ha voltak veszekedések, akkor azzal ő már nem foglalkozik, ő már csak a szép dolgokra próbál, nem is csak próbál, egyszerűen csak a szép dolgok jutnak eszébe. És a különböző kis apró viták, azok már nem igazán érdeklik. Az a lényeg, hogy ő nagyon szeretne beszélni veled, és ezt talán az univerzum is támogatja, legalábbis az ő gondolataiban így van, hogy a veled való kapcsolatát föntről is támogatják. Jó, akkor ha ilyen jó irányba haladnak a dolgok, mert nekem egészen úgy tűnik, hogy jó irányba kezdenek változni a dolgok, akkor megnézzük, hogy te ebben az esetben mit tegyél. Mi az, amivel te előmozdíthatod ezt a helyzetet? Mit tegyél vele, felé, irányába, tegyél-e egyáltalán, vagy magaddal, vagy hát egyáltalán, hogy mi a tanács számodra, hogy most te mit tehetsz, hogy ez a kedvező irányú változás, ez tényleg elinduljon, tényleg tettekben is megmutatkozzon, és ne csak az ő döntéseiben egyenlőre, hanem tettek is legyenek belőle, szóval mi az, amit neked javasolnak az égiek, hogy mivel foglald el magad, miközben
ezek az események történnek. Kijött a gyermek, a gólya, a ház, a kulcs és a fa. És mindjárt megkérdezem, hogy a gyermek mire vonatkozik. Jó, tehát megkérdeztem, hogy a gyermek itt mire vonatkozik, akik abban a helyzetben vannak, rájuk érvényes, lehet, hogy egy gyermekre is, hogy figyelj, tehát a gyermekeidre, vagy a gyermekedre fordítsd a figyelmedet, azzal, nem tudom, azzal tereld el mondjuk az aggodalmaskodásodat, hogy jaj, mikor jön már. Illetve, ha nem ez a helyzet, akkor az új kezdetre felkészülve nyissál a világ felé, legyél nyitottabb, induljál el egy olyan úton, ami belső út is lehet, vagy fizikailag is, ettől ez mindenkinél más, hogy megmutasd magad a nyilvánosságnak, megmutasd, hogy te milyen értékes vagy, hogy te stabilis vagy. Ha például a kiszemelted, vagy az, akire te gondolsz, az ő, vagy a környezete megbízhatatlannak, vagy hát gondol téged, vagy nem is tudják eldönteni, hogy te mennyire lennél jó társa mondjuk annak, akire te most gondolsz, akkor arra biztat a kártya, arra biztatnak a lapok, hogy erősítsd meg magadat. Mutasd meg, hogy te egy stabil ember vagy. Nyíljál ki, legyen egy... Mutasd meg a te új énedet, aki nem házsártos, hanem alkalmazkodó, aki képes megtalálni a helyzetekben a megoldás kulcsát, aki képes erős lenni akkor, amikor arra szüksége van, támasza lenni annak a férfinak, nőnek, akire most éppen gondolsz, és azt mondja a lapok, ugye itt a kulcsra kijött a medve és a levél, valamint az utolsóként a fa. Tehát azt mondják a lapok, hogy te legyél egy stabil pont. Úgy, azzal töltsd most az időt, amíg ez a változás, ami nála elindult, vagy egy döntés megszületett benne, és ameddig abból a döntésből végre tettek, cselekedetek lesznek, addig te erősítsd magadat, hozd olyan helyzetbe, hogy bárki büszke lehetne rád. Tehát, hogy te valaki melléd áll, és azt mondja, hogy ő az én csajom, vagy pasim, akkor azon mindenki azt mondja, hú, de jó neki. Szóval, hogy irigyek legyenek rád, hogy te vagy rá, hogy te vagy az övé. Szóval ilyen értelemben gondolom, hogy kezdjél el magaddal úgy foglalkozni, hogy ez hosszú távon is megmutatkozzon. Köszönöm, ha itt voltál, köszönöm, hogyha megosztod velem, hogy mennyire rezonál ez a kirakás veled. Remélem azért valamit segített eligazodni benne, és köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!